1 éves elmúlt, és ő egy vipet, egy angol törpölgár, ami igazán jellemző rá azt, hogy nagyon szeret futni. Tehát hogy ő mindenben partner számomra. Nagyon hasonlítunk egyébként szerintem külsőleg is, nézzek. Abszolút. Ki vagyunk pattintva márványból, mind a ketten. Meg ő is olyan, hogy tömeggyilkos külseje van, és közben meg állóhelyzetben esik a lépcsőn. Neki a futás az a vérében van, tehát ő genetikailag is egy olyan felépítésű állat, hogy ő engem bármikor lefut. Ha nem akar futni, akkor nem tudom rávenni, hogy fusson velem. A futás nálunk arról szól, hogy én edzem, tehát én tartom az saját tempómat, ő pedig ha akar elém fut, ha akar, akkor mögöttem jön, de általában ő van elő. Hát az a taktikánk, hogy leghátul futunk, és jó lassan beérünk, vagy pedig mindenkit megtámadunk, és lemészároljuk az ellenfeleket, és akkor egyedül beérünk. Na, hello! Szépen csajozzál, ne ilyen bunkó módon mindig. Melegítsetek! A Leonka az olyan meleg, mint egy gázrezsó. Nézd meg. Egyébként itt lesz a Nagyréten a futás. 1500 méter meg 500 a gyerek. Nekünk még az 500 is sok. Az az 1500, azon indul a gyémánt, annak az sem. Azt megnézzük távolról, egy sörrel. Jó. 1500, nem tudom, megpróbáljuk-e. Én bírnám az 1500. Leonka szegény, nézd meg, hát ő nem bírhatja. Mi a neve egyébként ennek a egész rendezvénynek? Csak jövünk, megyünk, azt soha nem tudunk sem. Friszkis családi futam.